Sziasztok! Ezt az albumot Kriszti barátnőm lánybúcsújára készítettem. Egyelőre fotók nélkül, hiszen ezt majd a lánybúcsú képeivel ő maga fogja megtölteni. Az album mérete 17x13 cm, viszont nagyon vastag lett ehhez képest, közel 6 cm-es gerince van. Az albumot kívülről és belülről is vágógéppel díszített formákkal és betűkkel díszítettem föl, illetve a hátulján ezt a kis címkét is ezzel vágtam, amire a lánybúcsúnak a dátuma került. A stílusában igyekeztem Kriszti ízléséhez alkalmazkodni, ő nagyon szereti ezeket a régies vintage stílusú papírokat és kiegészítőket, viszont igyekeztem belevinni a saját egyéniségemet is ezekkel a színes virágokkal és érdekes, mozgatható megoldásokkal. Az albumnak az az érdekessége, hogy borítékokból és a beleillő kártyákból készítettem egy nemzetközileg is elismert scrapbookos hölgy instrukciói alapján, és ezért nagyon interaktív, mindenütt kihúzható kártyák, fülek, zsebek vannak, illetve címkék, amelyekre fotókat fog tudni ragasztani, illetve írni tud majd. A második oldalon például rögtön látszik is, hogy ez önmagában egy nagy zseb, egy beleilleszthető kártyával, amit szintén színes virágokkal díszítettem, és ennek is tud a hátuljára írni majd. Harmonizáló díszítőket használtam, amiket az alappapírokból vágtam ki, illetve igyekeztem úgy megoldani a díszítést is, hogy ez ne zavarja a fotóknak a beragasztását. Ami nagyon tetszik benne, hogy többfajta papírból készült, de ennek ellenére mégis harmonizálnak egymással. Nagyrészt a Prima Printeri kollekciójából dolgoztam, de található benne bóbani és autentik papír is. Itt ezen az oldalon két kihúzható címkét is találtunk, illetve ez az egyik kedvenc oldalam, amiben már belekerültek a barátnői által megfogalmazott jó kívánságok. Ennek mind a két oldala hajtogatható. Tettem bele zsebeket, amiben majd a lánybúcsúnak a tárgyi emlékeit tehet, illetve azokat a fotókat, amiket nem tud vagy nem szeretne beleragasztani, és mindegyik oldalból kihúzható még egy nagyobb fotóalátét is, amely szintén két oldalas. Vannak kihajtható részek benne. Sok csipkével díszítettem, ezek szerintem nagyon rusztikus hangulatot adnak majd az elkészült alkotásnak, illetve szintén az én mániám, hogy csillogjon minden, ezért használtam sok straszt is. Ez az oldalpár még a másik kedvencem, két egymásra hajló zseb és a beleillő kártyák, amelyek négyzetesek, tehát akár Instagram fotókat is lehet majd beletenni. Az elején a díszítés, ez a felkunkorodó papír alól kikukucskáló virág, visszaköszön itt a benti részen is egyszer. Chipboardokkal díszítettem, amelyeket pezsgő aranyszínűre festettem, és félgyöngyöket is használtam. Ez is kihúzható. Szintén egy újabb zseb, és nagyon szeretem ezeket a kis finom filigrán indákat is. Itt ismétlődik az előző koncepció, szintén két kihúzható címke van az oldalba belehelyezve, és nagyon sok helyet hagytam írni is, hogy minden mozzanatot és számára fontos vagy vicces dolgot bele tudjon jegyzetelni. Tettem még rá kisebb címkéket is, hogyha csak egy-egy fotóhoz szeretne egy pár szót vagy egy vicces megjegyzést írni, és amit végig szem előtt tartottam, hogy a papírok barnás alaptónusát mindenhol igyekeztem színes zászlócskákkal, illetve virágokkal ellensúlyozni.
Én nagyon remélem, hogy nagyon tetszeni fog neki, és továbbiakban is már fotókkal megtöltve szívesen fogja forgatni ezt az albumot. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek!